Nézzük meg a telefonba, hogy hámozik a nap. Nézzük meg a telefonba. A távirányítót, amikor innen elvettem. Hámozik a telefonba. Nem emlékszem, hogy volt egy darab köröm rajta. Szerintem kidobtam. Na okosan, Natika. Rossz helyen fogtad? Te hámozzad, hát te vagy az ügyes. Nem hagyom. Nem vagy ügyes? Hát Dehogy nem, nézd meg, hogy milyen szép pár. Meghámoztad. Még itt nem. Na, hát látod milyen ügyesen. Forgasd körbe. Kukor.